Megnyitjuk a dolgokat. Jó. Jöhetsz meg nyugodtan. Nem megy. Itt van a mikros, ott van a két. A kisebb, mutasd már meg Feri, a kisebb képek anyukám esküvői képei. A nagyobb az ovális képe, az apának a anyukája és apukája. Alatta vannak a nagyszülei, anyukám képei, és ott anyukám esküvői képe is. És itt a csöpi én vagyunk ezen a képen anyával, az én anyukámmal. Az apuká, az anyuká, a Tibor, a Csöppi. Igen, sok kép lesz a könyvben, gyerekkori képe, ahogy neveltettük, azok mind benne lesznek. Ezeket még anyukám csinált, ezeket. Az írását nehezebb olvasni. Ez a könyv nem szép, amit mondok, de ez egy kerekperec könyv. Úgyhogy ez remekül sikerült. Milyen hosszú lesz körülbelül? Szerintem lesz egy 50-60 lap. Nem tudom pontosan a képekkel. Majd rengeteg kép kerül bele. Tehát azt mondja, hogy elmondta innentől, ez nem, ez majd itt ki lesz húzva. Tehát azt írjuk, hogy elmondta, ez a mondat jó, ugye, hogy az oroszok érkezése előtt néhány nappal elfogták. És most innentől mond tovább, jó? Elfogták az András út 15-be, hogy kell-e bele, nem tudom, kell, mert oda is ment vissza. Igen. Onnan elvitték az András út 3-ba, a nyilasházba, ahol a hátsó lépcsőhöz kísérték, a Paulai Ede utcai oldalba. Ahol a hátsó lépcsőhöz.
ennek a lépcső, ennek a háznak két kiárata volt. Egy az megbejárata, egy az Andrássy út 3, és a Pallai Ede utcán is ki lehetett. Két ajtaja volt, két oldala volt. Két bejárata volt? Igen. Leült a lépcsőre. Apám leült, jó? Írjuk úgy. Édesapám leült a lépcsőre és várt. Egyszer csak egy német ruhás ember jelent meg. Azonnal jó? Na várjál, akkor most várj egy picit, mert akkor most ezt itt kihúzom, ami itt volt, és ezt elmondta innentől. A katona kérdezte, hogy mi történt. Találtunk egy zsidót az utcán, ott ült a lépcsőn, mondták. A katona odament édesapámhoz, és azt mondta neki, hogy aki ilyen szépen tud imádkozni, az csak jó ember lehet. A kísérőként a fiatal tisztet adta mellé, hogy a másik kiáraton menjenek ki, a másik kiáraton, ami a Paulai Ede utcára vezetett, menjenek ki. Igen. Kérte a kis katona, hogy ne menjen oda-vissza, ahol elfogták. Édesapámnak nem volt más választása, mint hogy visszamenjen az Andrássy út 15-be. A kis katona megvárta, amíg kinyitják a kaput. Igen. Hát ez jó, ez ide jön. Ez van. Akkor ez még egy beszúrás. Közben vendég toppant be hozzánk. A német tiszt volt. Szerette volna tudni, hogy édesapánk éle. Bemutatkozott, hogy fogorvos, zsidó volt, így mentette a zsidókat, kiadta magát SS tisztnek a 13. kerületben. Lakott. Még egyszer találkoztak, elköszöntek egymástól, mondta, hogy elhagyja Magyarországot. Igen. És akkor itt kész. Akkor, és akkor utána úgy folytatódik, hogy Pistiről semmi hír sincs. Igen. De szeres. Figyelj, egy percre, ott bele kell szúrni, ott, ahol apa elmondja a története, hogy mi is elmondtuk a velünk történetet. Az benne volt ott. Jó. Az már benne volt előtte. Jó. Előtte. Azt mondja, Pistiről semmi hír nincs. Egyik délután Mráz Béla bácsi, aki sok zsidót mentett a ház szenes pincéjében, kiabálni kezdett. Megjött a Fleischmannék Pistikéje. Nem hittünk a fülünknek. Rohantunk le a lépcsőn, de Béla bácsi már magához ölelte is úgy. Indultak fölfelé. Sajnos ez az öröm nem tartott soká, mert Pista, bár nem akart emlékezni a sok átélt szörnyűségre, elmesélte, hogy a századot bevagonírozták Auschwitzba, amiről ő tudomást szerzett az SS felügyelőtől. Betemetve a csontok mind átfáztak, 1400 kilométert gyalogutat tettek meg hazáig. Az első 6 hét után jelentkeztek a testi károsodás jelei. Olvassam tovább? Igen. Nem tudta kitörölni a szörnyű emlékeket, hisz meggyengült szervezete folyton emlékeztette rá. 1945-ben Pisti beiratkozott az orvosi egyetemre, ahol 1950-ben megszerezte a diplomáját. Csöpi és én a zsidó gimnáziumba jártunk továbbra is, már a Veselényi utcába. Mindjárt, mert itt van egy beszúrás utcában. Az osztálytársaim 90%-a elpusztult, mind vidékiek voltak. 1945-46-ban édesapám kívánságára az iskola mellett Csepelen az acélmű bejáratánál lévő cukrászüzembe tanultuk ki a cukrászmesterséget Mariannal együtt.
a lengyel bácsitól. Minden vasárnap ebédre be kellett mutatnunk, amit tanultunk. Marian nem szívesen járt a cukrászhoz. Apukám úgy gondolta, hogy legyen egy szakma a kezünkbe mindenképpen, aminek a... Miben a világon mindenhol megtudunk. Amivel a világ minden táján még meg tudunk élni. Nem akartuk itt folytatni az életünket. A háború mély sebeit nem tudtuk elfelejteni. Már úgy volt, hogy Mariannal együtt elmegyünk. Szüleink nem akadályoztak minket. Az emlékek és a történések egyre erősebben rajzolódtak ki bennem. Egy évig szinte minden este lázas voltam, és nem tudtam szabadulni az átélt borzalmaktól és gondolataimtól. A képek a mai napig is mindig elém tárulnak. Mi hárman nagyon összetartottunk. Pisti 1940... Mi hárman nagyon összetartó testvérek voltunk. Na hát, akkor hogy javítsak ebbe bele? Mi? Pisti 1944-től egész haláláig, 1960-ig mindig kevesebbet és kevesebbet tudott menni. Anyukám és apukám aggódva figyelték bátyám romlását. Nagyon nehezen épült fel, de hazajött. Hiába vártuk apa testvéreit haza. 9 testvére és családjaik Auschwitzban vesztették életüket. Mindig csak vártunk. Én iskolai tanulmányaimat befejeztem, apukámhoz szegődtem dolgozni. De voltam jelentve, mint tanuló. Az üzletünk az Erzsébet körút 40-42-ben volt. Pisti befejezte az egyetemet 1950-ben. A nővérem ekkor másodéves gyógyszerész hallgató volt. Én boldogan vállaltam apukám mellett a segítséget. Mi felnőttünk. Pisti ilyen betegen udvarolt. Szerelmes lett Bíró Ágiba, aki a Moulin Rouge-ban táncos nő volt. Felnőttünk, és legyeskedtek az udvarlók körülöttünk. 1950-ben megismerkedtem Gombos Goldstein Zoltánnal, aki Aba újszántói születésű zsidó fiú volt. Ő a második randevún megkérte a kezemet. A randevúról hazajövet közöltem édesanyámékkal, hogy a fiú, akit megismertem, másnap délután 5 órára bejelentkezett, hogy megkérje a kezemet. Megterítettünk, anyukám látta, hogy komoly a helyzet. 5 órakor csöngettek, és megérkezett a fiatal ember. Apukámmal hamarosan összebarátkoztak, és anyukámnak is tetszett, csak féltett, mert elég nagy volt közöttünk a korkülönbség. Zoli családjából mindenkit elpusztítottak Auschwitzban. Ő szeretett volna egy igazi családot, olyat, amit otthon megtapasztalt, és nálunk is látott. Én nem tudtam elhatározni magam, és úgy döntöttünk, hogy az eljegyzés húsvétkor lesz, és az esküvő augusztus 6-án a születésnapomon. A Kazinci utcai templomot választottuk a szülei emlékére. Nagy családot terveztünk, hogy tudjunk emlékezni. Sajnos a leghatalmasabb máshogy döntött. Zoli tüdőrákos volt. Már kimentek az esküvői meghívók, akkor jött az a szörnyű csapás. A sebészeti klinikán Pisti barátja, a professzor felnyitotta, ő azt hitte, hogy már megesküdtünk. Az ön férje 6 hét múlva halott lesz. Szörnyű heteket éltünk át. Anyukámék próbálták pótolni a családját, úgy ápolták, mintha a szülei lettek volna. Sajnos az esküvő helyett temetés lett. Mert ezt a kicsit viszik el.
De ezt végignéztük a Ricsivel. Mi? Meg végignéztük a Ricsivel. De hiába nézted végig, nem olvastuk végig. Uh-huh. És én ezt perfektül szeretném átadni, uh-huh, beletetni a képeket, mindent. Hát én sokat gondolkodok ezzel, hogy tulajdonképpen még sújtott minket a Jóisten ilyen dolgokkal. Nekem például a Pécsvágadi, a Pécsvágadi Sajtgyágosnak a kislánya a legjobb barátnőm volt, aki a gettóból írta, hogy Luci, soha többet nem jövök haza, biztos, mindenkit Auschwitzba visznek. Szembe volt a nagymamája, nem tudom, maga talán emlékeztek, a Kozma csemegés, ott volt a opera előtti sarkon, egy a legszebb csemege üzlet volt háború után is. Még történt, nem lehet tudni. Még pusztult el ennyi ember Auschwitzba. Nem vagyunk mi kiválasztott nép, ahogy a történelem is mondja. Nem tudom az okát, nem tudom, hogy kezdődött egyáltalán ez a zsidó üldözés, pedig most nagyon nézem a történelmet, és nagyon foglalkozok vele, és mindig a zsidók meg voltak bélyegezve, zsidó, cigány, egyforma. Nem így van? Én... Nem tudom. Nem hiszem, hogy elhitték, hogy a munkára viszik, uh-huh, őket. Ilyen magasságot nem tudok elgondolni, hogy elhiszik, mikor a Pécsvágadi Judit, azt hiszem Juditnak hívták, azt írta a gettóból, hogy a csoportokat viszik Auschwitzba. Én már, Luci, onnan nem jövök vissza. Tehát ők tudták, hogy hova mennek. Ez egy hülyeség, meg nem tudták, hogy a gáz van. Mentek mosakodni. Én nem tudom. De ha most terelnék, igen, őket, higgyetek nekem, ugyanúgy sorba állnának és mennének, és hagynák magukat bevakonigozni mindent. Nem tudok más mondani. Jó. Neked. A Marian, meg az anyukámat, meg saját magamat én mentettem meg. Elfogtak minket, meginvitáltak minket egy dunaparti sétára, ahonnan mi megszöktünk, leléptünk. Kirántottam anyáékat a menetből, és így kerültünk az kicsim asztoria vannak. Milyen szám? Hogy a bejövőnél. De Györgyi, most ez a legrosszabb. Bejövő üzenetek. Nézd meg. 06-20-20. Györgyi, ez most a legrosszabb, hogy most várjunk avval egy pár percet, ha kérhetem a telefonnal. Ez így történt.
Nem tudom, tudsz-e vele valamit csinálni, szerintem nem. De hát te nem voltál a csoportba? De. Én is ott voltam. Mindegyik. És gondoltál egyet, hogy egyszer csak meg... Igen, igen. Büdös volt a levegő nagyon. És kirántottam anyáikat, és így tudtunk megmenekülni. Az Asztóriánál ébredtünk föl, ahol a német tiszt jött hozzánk, és mondta Nichtanszában, unsere Flugzeugjaik. Mit jelent? Ne féljetek. Hogy ezek a mi repülőink? Mi? Ez mit jelent, amit a német mondott? Ne féljetek, ezek a mi gépeink. Nem gondolta, hogy zsidók vagytok? Nem. Anyukám egy gyönyörű asszony volt, karikosság volt nála, a bagaclekvágva voltak betéve a pénzek meg az ékszerek. Azt mindig vittük magunkkal, mint hogyha avval érnénk valamit. Ez micsoda? Berlinnel kendő volt rajtuk. Kendő? A kabátunk át volt kötve, kis sötétkék kis kabátok voltak, és még rajta Berlinnel kendő. Nekem anya bordóból készített kendőt. Én az ősz, hogy ő nekik milyen színűek voltak, arra nem emlékszem. Az enyém bordó volt. És mindig a hajammal nagy balhé volt, mert ugye ilyen nagy szopfjaim voltak, négyes vonású. És azt mindig el kellett dugni, olyan sapkám volt, ilyen pompónos sapkám, és mindig el kellett dugni az a copfokat. Hát ha azt leengedtem, akkor látták, hogy zsidó vagyok. A dúshajadról? Igen. És ilyen lokniba végződött gyönyörű patentos ilyen copf csatjaim volt, és mindig föl kellett a háborúba tűzni, vagy diabolóra, és akkor húzni, rá kellett húzni azt a pompónos sapkát. Már úgy viszketett a fejem, hol melegben voltunk, hol hidegben, de mindig a sapkának kellett takarni így az egész fizimiskáma. Az is érdekes volt, onnan mentünk a Bergwangerékhoz, az Üllői út 4-be, amikor ez a német tiszt mondta, hogy nicht Angst haben. Így remegtem. Akkor jött ki rajtam az egész, föl se tudtam fogni, mit csinálok. És akkor mentünk a Bergwangerékhoz, végig így remegtem, és ott még a WC-re se engedtek be minket, hogy rendbe hozzuk magunkat. Azt mondta a Bergwanger, hogy ismernek minket itt a házból, és csak a WC-re mehettünk volna, de nem lehetett. Na, akkor onnan már majdnem a kiárási időn túl voltunk, fogtuk magunkat és indultunk. Mikor leértünk a lépcsőn, anya mondja, hogy megyünk a Kasznerékhoz, a Tisza Kálmán térre. A Kasznerékhoz, Nem a Népszínház utca volt. Nem tudom, melyik utcánál a rendőr odaszegődött anyához.
az. Na, még csak ez kellett. Hova mennek? Azt mondja anya, hogy gyöngyösiek, menekültek vagyunk. Ide, itt lakunk a Tiszakálmán téren. Nem kért az semmilyen papír, semmit tőlük. Megfogta anya karikosárját, anya teljesen kétségbe volt esve. Adja ide, majd én segítek maguknak. És elkísért egész a Tiszakálmán téren. Ki volt az a rendőr, milyen járatban volt, mondhatta a házat, most már bemehetnek, megvárom, még bemennek. Én csak reszkedtem, és anya mondta neki, hogy a kisebbik kislányom az lázas, szegény. És akkor bementünk a Kasznerékhoz, az sem volt egyszerű. Ott mindenki ismert minket, mert rengeteget jártunk oda. És akkor bementünk, és azt mondta a Kasznerné, Isten hozott benneteket, megjöttetek? Mondta anya, igen. És akkor nem tudott minket máshogy elszállásolni, elbújtatni, beágyazott minket. És egész nap be voltunk ágyazva. Jézus, nem lehetett beszélni egy szót se. És este, késő este a WC kint volt az udvaron. Emlékszel ezekre a Emlékszem, házakra? Hogy nem. Nem tudom, Miklós, emlékszel ezekre a házakra? Voltam ilyen házban, igen. És akkor kit tudtunk menni a WC-re, akkor tudtunk lemosakodni. A szörnyű volt. Ez tartott 3 napig, ez a beágyazás, és akkor jöttek az oroszok. Talán nem is kéne beszélni róla. Aki minket a halál dolgába akart küldeni, az Molnár 3 rendőrnek hívták. Ebben a Molnár 3 rendőr, ez a háború után a Mozsár utcába, Mozsár utcai kapitányságon dolgozott. És én egy helyes kislány voltam, és egy fiúval mentünk a diótörőt megnézni. Hát ugye szüleim ismerték ezt a fiút, mert úgy nem mehettünk el soha, hogy ne ismerték. Szóval hát az szülőkön keresztül ismerkedtünk meg. Nem tudom, ez 5 évvel vagy 6 évvel idősebb volt, mint én. És elmentünk az operához. És a föld alattinál, ott, ahol az opera van, ott állt ez a Molnár Ágos. És mondanom se kell, 4-es kis fonataimmal megismertem. És mondtam ennek a fiúnak, hogy itt van ez a rendőr, ez vitt minket, ez kísért volna minket a Dunapartra. És ez csak nézett rám. És ez a Molnár 3-hoz mondtam neki, ne haragudjál, mondom, de nekem ehhez oda kell mennem. Jézus Mária.
és oda mentem hozzá. És mondtam neki, hogy megismer. Azt mondta, nem. Mondom, nem ismert meg. Mondom, az nem létezik. Nem ismeri meg a szép zsidó lánynak a szemét, a gyönyörű zsidó lánynak. Nem, nem, menjen innen tovább. Mm. És én mondtam, hogy hazamegyek. Nem tudok menni a diótörőt megnézni. És hazamentünk, és hát az anyukám teljesen ki volt borulva, mert féltett engem. És mondtam neki, hogy nem képzelődök, ott van, menjél le, nézd meg. És anyukám lement megnézni, persze, hogy ott állt. De hát én egész rosszul voltam. És akkor azt mondta ez a fiú, hogy ezt a Mozsák utcába ő bejelenti. Na most kaptunk egy idézést, inkább nem mondtam. És mondtuk, mikor szembesítettek ebbe, otthon megbeszéltük édesapámmal, hogy azt fogjuk mondani, hogy tévedtem. Azért, hogy ne legyen ennek semmi baja. És bementünk, hát ez a fiú tudta, hogy én hazudok, mert ő velem volt, és hallotta a diskurzus. És én mondtam, hogy úgy látszik, tévedtem, ne haragudjana. És eljöttünk onnan. És én ennek akkor megint a betege lettem. Ennek a történetnek. Úgyhogy ez szörnyű volt. Ennek a Molnárnak így nem lett semmi baja. Így ennek nem történik baja. Három gyerekkel volt. És mi történt vele? Rákba meghalt. Úgyhogy nem soká élt. Na. Most mindjárt ott, ahol befejeztük, folytatódik a kör. Megkeresem, hogy hol tartottunk. Ott tartottunk. Ott, hogy fölhívott a Zoltai fölhívott. Zoltai. Na várjál, azt keresem, ott tartottunk, és már egyszer megtaláltam, csak most megint elvesztettem. Azt mondja, itt van, hogy szeretném felkérni, hogy készítse el az árajánlatát. Itt tartottunk. Igen. Felépült a zsinagoga, és önre bíznánk a feldíszítést. Mondtam, hogy erre egy iparművészt kellene felkérni, mert én csak hobbiból készítem a tárgyakat. Maga ne nyilatkozzon, ne vitatkozzon velem. Láttuk a munkáit, és megfelelőnek ítéltük. Hétfőre kérem az árajánlatot. Nővéremnek, Csöpinek elmeséltem a dolgot, hogy engem kérnek fel a legnagyobb templom feldíszítésére. Hogy vállaljam-e el? Én csak egy kis porszem vagyok. Csöpi biztatott, hogy fogadjam el a felkérést, készítsem el az árajánlatot, de mondjam, hogy nem vagyok iparművész. Hétfőn reggel csengett a telefon, és kérdezték, megvan-e az árajánlat. Mondtam, hogy csak részben tudom megmondani, hogy az anyagok mibe kerülnek. Mikor elvállaltam a templom díszítését, felajánlották, hogy jöjjek el a régi posta utcai boltból, és nyitnak egy üzletet nekem a zsinagógában.
Mikor elkészültek a díszítő darabok, leszállítottam azokat, kérdeztem, hogy áll-e még az ajánlatuk. Mondták, hogy természetesen. Már másnap elkezdtem összepakolni a régi Posta utcai Goblin házipari szövetkezet boltjában, ahol 47 évig dolgoztam. Egy hét alatt leleltároztam és visszaadtam a termékeket, majd a kulcsot is leadtam. Nagy örömmel és reménnyel indultam az új élet felé. A fülembe csengtek Tibor szavai. Ha elkészül a zsinagóga újjáépítése, itt kell neked egy üzletet nyitni. Ez volt mindkettőnk álma, és meg is valósult. 1993. március elején megnyitottam a zsinagógában a megálmodott üzletemet. Thank you.
hogy elvállaljam, vagy ne vállaljam el. A testvérem azt mondta, hogy vállalt el. És szót fogadtam neki, és amikor jöttem ide megmondani, hogy elvállalom, akkor a főnökömhöz kerültem, a Helyzleg Laci bácsihoz. És én, ahogy a lépcsőn jöttem föl, megfogadtam akkor, hogy akár mi kell a zsinagógának, én mindig készséggel fogok helytállni. Ami a zsinagógának felajánlottam, hogy a forgalomnak hány százalékát adom le, azt mondta a Laci bácsi, Lüsszikém, ezt nem tudja teljesíteni. Mondom, ne tessék engem félteni, én nagy vevőkörrel rendelkezek, és én ezt így gondolom komolyan. És nekem ez sikerült is, mert amikor vele dolgoztam 10 évig, vittem föl, még hát akkor semmi bajom nem volt, vittem föl a havi forgalmat, akkor mindig mondta, ez villásreggeli. De nem csak villásreggeli, hanem ehhez már egy pezsgőt is lehet gondolni. És hát mindig viccelődtük, és én egy olyan nagy vevőkört alakítottam ki itt a 26 éve, hogy én hozzám már mindenki névvel keres név szerint. Akik olyan vendégeim voltak most, akik 21 és 24 évvel ezelőtt jártak nálam. Nagyon nagy dolog, és tudom, hogy butaság, meg sokan hülyének néznek, de amit megígértem akkor a Laci bácsinak, mikor ide kerültem, azt a halála után is ugyanúgy megtartottam, és ugyanúgy csinálom, mint ahogy ő neki megígértem. Úgyhogy én úgy érzem, hogy én ezt megfogadtam, mindegy, hogy ki a főnököm, de teljesítenem kell, amit megígérte. Ugye buta vagyok. Mondta, igen, Lucy Brown számunkra egy világörökség. És köszönök is most neki, hogyha nem, ha megbocsánat. Csókolom, Lucy. Nagyon örülök, hogy a lányok. Bírjuk ezt a hideget is. Csókolom. Itt vagyunk még egy kicsit. What will you buy? What will you buy? Mit akar venni? Ezt. Nem akarom földön. 900. I am sorry. 1900. It's okay. Hand painted. Here it is, a stamp. Okay. Yeah, okay. 1900. Csak nem volt beüzemelve a gép. 2000. 2000. Mert ha Pisti nem lett volna beteg, mi nem maradtunk volna Magyarországon. De mivel a Pisti ilyen nagy beteg volt, hogy
hóba betemetve menekültek meg, illetve ők is meghaltak, mert a gerincük 4 napig hidegben volt, akkor mi nem maradtunk volna itt egy percig se. Milyen betegsége volt a Pistinek? A Pisti a munkaszolgálatba szerezte a betegségét, és volt egy Kurt nevű parancsnokuk, aki egy német volt, és szólt a Pisti felcser volt ott, szólt a Pistinek, hogy Pisti, hajnalban a vagón előáll, és mindenkit visznek Auschwitzba. Szója Váci zsidókkal volt a Pisti együtt, szólj neki, aki akar, az velem együtt lépjen le. És a Pisti szólt a Váci zsidóknak, és azt mondták, hogy ne higgye el a Pisti, mert ezt be akarja csapni. Nem igaz. Négyen menekültek meg, és négyen voltak a hóba, 4 napig betemetve. Pustyaházára vonult be a Pisti, és mikor hazajött, gyalog jöttek végig, Kecskeméten találkozott anya unokaöccsével, és együtt jöttek, a Kurt is velük jött. Ezek a fiúk mind meghaltak, mert a hóba megfagyott a gerincük, és ez okozta a halálukat. Pisti megmenekült, csak beteg lett. Beteg. Egész életében ezt. De nem, ő nagyon fiatalon halt meg. A Pisti 31 éves volt, mikor meghalt. Nem tudott járni, csak bottal és kísérővel. Ő elvégezte az orvosi egyetemet. Nagyon tehetséges volt, a Korponconi Intézetben, mint tanársegéd dolgozott, és a halála napján a Pisti rákutatással foglalkozott, halála napján kapta meg az engedélyt, az első könyvének, a fejezetének a elkészítéséhez.
testvére, meg a egyetemre járt, és akkor, mikor apa nem tartatott alkalmazotta, én mondtam, hogy én bemegyek az üzletbe, és én segítek neki. Textilboltunk volt a Erzsébet körút 40-42, az a sarok épület, ahol egy három kirakatos, már nem emlékszem, textilüzlete volt apának, mellette volt egy cukrászda, és úgy államosítottak minket, hogy én akkor már nem lehetett alkalmazottat tartani, csak családtag lehetett, és legfőjebb ez a Rákosi Éráról beszélünk, egy személy lehetett bejelentve. Én ültem a kasszába, és reggel már apát keresték két férfi, ahogy az lenni szokott, és apukám a bátyám orvosi táskájában járt, az volt az ő kis táskája, és ide adta nekem reggel, hogy majd jön be érte, és bemegy a textil nagykereskedésbe, és fizetni fog. És mikor ez a két férfi reggel kereste apát, rosszat sejtettem már, és beraktam az összes pénzt, ami addig összegyűlt, meg akkor, hogy a pengőt átváltják forintra, óriási forgalom volt. Minden esetre a táskába beletettem a pénzt, és jött apa, és annyi időm nem volt, hogy megmondjam szinte, hogy két férfi keresett apa. És már jöttek, fölhajtották a galériukat, és mondták, hogy leállamosítják az ütletet. Én fogtam a táskát, és mondtam, akkor nekem apa semmi keresni valóm nincs, és kimentem a táskával együtt. És én olyan hülye gyerek voltam, hogy hazavittem a táskát. És apa este jött, és mondta, hogy reméli, hogy nem hoztam haza a táskát, hanem elvittük anyának a testvérébe. Úgyhogy így maradt meg apának a pénze. Megyünk a Rabőz visszafelé? Igen, a Bécsesetet úgy hújtjuk meg, ahogy szoktuk. Ebben a szakaszba fekszik mindenki. A apukám szülei itt a 30-a, ahol kezdődik, ott vannak a nagyszülőknek a sírja. Ez a férjemnek a sírja. Utána jön anyukám testvérének a sírja. A bátyám, a Marian és a férjének a sírja az egybe van, és a szüleimé a Pisti előtt vannak.
új év beköszöntésekor szoktam kijönni a temetőbe, és a bőjt előtti, vagy aznap, vagy előtte levő nap jövök mindig ki a temető. Bocsánat, csak nagyon nehéz. Hogy csoda Gabi kérjétek ti is az áldás rátok, mert ő meghallgatja.
Lucy, elmondanád, hogy mikor tervezted ezt a sátrat, hogy milyen alkalomra? Hát ez a sátor, ez úgy készült el, hogy a Peti szólt nekem, hogy szeretne egy sátrat, mert ami van nekik, az nem olyan szép már. És akkor én hülye fejemmel belementem ebbe a sátor dologba, és megálmodtam magamnak ezt a sátrat. Összesen életemben ez a harmadik sátor, amit csinálok. Csináltam. Kettő ment Amerikába, egy, ez meg ide jön Magyarországra. A betlentéki templomba megy ez a sátor, és ez a sátor, nem tudom, a Peti Gáére, hogy elmondja, ez a sátor olyan sátor lesz, amit kölcsön adnak a többi templomoknak, és viszik a szállodákba, ahol nagy esküvők lesznek. Csókolom, Luci néni! Szervusz, Pertik, én Isten hozzom. Hova legyen? Csókolom. Nem jó lenne így ideállítani. Én úgy gondoltam, hogy itt az ajtónál. Ezt ha fölteszik, akkor én akarok egy pár szót mondani, amit így vegyél föl, jó? Jó. Akkor a Peti megáldja azt a... Sátrat. És akkor meghuzsonnálszunk. Luci néni, gyönyörű, ugye ez is? Gyönyörű. Ez a Schwarz Benjamin főrabi idejéből van. Jó Isten. Csak, ez több mint 100 éves. Mondtam, hogy erre volt rá... Jó, majd te azt nagyon óvatosan meg, ha megsérül, megoldod. Csak el ne szakadjon. Nem szakad el, Luci néni. Hát akkor nagy baj történik felette. Markikám, húzd rá! Thank you.
Ne, bírom. Igen? Hogy? Ezt nem bírom el egyedül. Ezt nem. Majd, ha készen vagytok, megnézem. Meg vagy elégedve? Fáradt, Luci néni, nincsenek szavak. Nincsenek. És nekem is volna hozzátok egy, a Betlen térhez egy nagy kérésem. Én előttem elvonult tegnap este, sokat gondolkodtam az, a menórába, mi azért voltunk, hogy segítsünk az egyedül maradottakon. Én, nekem az a kérésem volna a betlentéri főrabbi úrhoz, hogy a sátrat, ha szegény ember jön, aki házasodni akar, adja kölcsön, és ne kérjetek érte pénzt. Nem fogunk, Luci néni, megígérem. Nagyon köszönöm. Luci néni, ez természetes, és hát ennél nagyobb micve nincsen egy zsidónak. Ez egyik legnagyobb parancsolata, tudja a zsidóságban, hogy valaki egyszer ugye, hogy a kupa alá álljon egy fiatal, és... És szeretne, azt hiszem, hogy ez egy... szeretne egy szép hüpe alá állni. Köszönöm, hogyha ebbe tudtok segíteni, és segítitek azt, aki szegény, és mégis legyen egy szép esküvője. Szeretném, ha megáldanád ezt a hüpét, és nekem nincs más kívánságom, mint aki ez alatt esküszik. Legyen olyan boldog, mint a mi házasságunk volt. Ó, melyik most én élünk, úgy legyen. Ez egy... Csoda. Ilyen szépen... Tényleg nem láttam még, ez fantasztikus. De Luci néni is meg van elégedve, mert az a legfontosabb, mert a Luci néni kritikus. Hát nekem mondod már tegnap este, gondolkodtam, hogy mégse. Jaj. Luci néni. Jaj, Lucika. Luci néni. Nyugodtan. Tudom, Luci, és meg is néztem belőle egy imát, amit majd el fogok mondani. És azt szeretném kérni a Luci nénitől, hogy habár szegény Tibor már nincsen közöttünk, Luci néni, és tudom, hogy ez nehéz, de arra szeretném kérni a Luci nénit, hogy jöjjön ide a baldahin alá, és hadd énekeljek el, és mondjak el egy imát, amit még önnek is régen elmondtak. Öreg vagyok, nagyon. Luci néni. De még ilyet meg tudtam csinálni. Hál' Istennek, Luci néni. Ez egy álomszép, Luci néni. Mit fognak a rabik szólni? Luci néni, megint irigyek lesznek a Betlen térre, meg a Luci nénire. Lucikám, ez jó? Ez jó, persze, nagyon jó. Akkor valaki összeházasodik, ezt mondják el a hupálat, szerte a világon, Izraeltől Amerikáig, egészen Magyarországon át. Baruch Adonai Shem Eloheinu Melech Olam Asher Boros Osayim Vesimecho Chosom Vechalo Asher Boros Osayim Vesimecho Chosom Vechalo Oigilo Rino Ditzo Vechalo.
mondja ez az ima, hogy áldott vagy te örökkévaló Istenünk, világok Ura, aki örömöt és vígasságot, vőlegényt és menyasszonyt, újongást és dalolást, vígalmat és vidámságot, szeretetet és egyetértést, házi békét és barátságot létrehozta. Urunk Istenünk, bárcsak hamarosan hallanák Júda városaiban és Jeruzsálem utcáin is vőlegények és menyasszonyok hangját, vőlegények vigadását a baldahin alól, áldott vagy te örökkévaló, aki megörvendezteti a vőlegényt a menyasszonnyal. És erre azt mondjuk, hogy úgy legyen, omén. És Luci néni, ahogy ilyenkor szokás volt, ilyenkor szoktuk megáldani a embereket. Engedje meg Luci néni, hogy hálámat fejezzem ki ez iránt a csodamű iránt, amit megvalósított Luci néni, és megígérem, hogy örökké hálás leszek, és én is kicsit elcsuklik a hangom, és megígérem, hogy mindig ha egy ifjú pár itt fog állni ez a baldahin alatt, mindig emlékezni fogok Luci néninek a jóságára. Jövő rechecho, adai naiv ismerecho, jöjjér adai na ponov elecho vichuneko, jiszó adai naiv ponov elecho, jószém lecho osó. És apukádnak a tógahúzatot, meg nekem, ő egy szent ember volt, ő egy igaz ember volt, anyukádat, egy igen meg asszony. Köszönöm, hogy ismerhettem, és megköszönöm, hogy veled egy ilyen barátság szövődött. Én köszönök minden, használjátok egészséget. És júliusban már Isten segítsége használni fogjuk ezt a baldahint. Örülök neki. Mindenki, aki itt ez alatt fog esküdni. Sok boldogságot kívánok. Amen, Luci. Ugyanúgy, ahogy nekünk a jó Isten megadta, hogy gyönyörű életünk volt a Tiborban. Megköszönve még egyszer a megtiszteltetés. És amíg élet, addig tudok segíteni. Tudom, Luci. Helyet itthon vagytok egy finom uzsonna, ne kínáltassa senki magát, otthon vagytok. Mondok egy áldást az almára, Boruch Atoa Daina, Elohéno Melech Vajlom, Bajré Pöri Poéc. A Luci néni nagyon jó áldást kapott gyerekkorában. Ja.
címre jöttek. Mondom egy hűpét, hát te hogy is, hát ez nem lehet. Ezt meg kell mindig beszélni. Már több gyerek, már unoka is van. Azok is ott fognak esküdni, és hát ő általuk én rengeteg. Tudom adni a merci. Tessék, itt van a merci. Szia, Luci néni! Mi nem jöttél? Képzeld, Luci néni, holnap van egy nagyon nehéz vizsgám. Nem, semmilyen vizsga nem érdekes. Itt lett volna a helyed. Sajnálom, hogy nem jöttél. Jó vizsgázást holnap. Az a baj, hogyha ez a vizsga nem sikerül, akkor nem kapom meg a diplomám, és csúszok egy egész évet. Köszönöm. Holnap a vizsga után. Luci néni, de most mutatom neki, Luci, most így megmutatom neki. Hát ez csodálatos. És itt vannak a gyerek. De szép. Tehát itt vannak a motivumok. Igen. És akkor Luci néni itt állt a kutya alatt. Itt megáldottam. Nézd. Wow. Luci néni, hát ez gyönyörű szép. Tudom. Hát álmodni se lehet szebben. Igen, megálmodtam. Sikerült az álom. Gyönyörű szép. Nagyon tetszik. Holnap meg fogom nézni. Azt már nem tudod, mert ezt nem hagyom már itt a Luci néninek. Majd a Betlen téren megnézed, de legalább így is láttad. De majd úgyis lesz neki testkívül. Meg talán majd egyszer te is állatsz majd baldahin alatt, talán. Hát nem bánnám. Hát én sem, ha még megélném. Ez kimúlik, Rabbi úr. Nem tudok beleszólni. Nem is lehet, Luci néni. Ez az, amiben nem lehet. Na, szóval csak akartam neked mutatni, hogy lásd így is, hogy milyen szép. Nagyon, köszönöm. Szép, ugye? És beállt a Luci néni a baldahin alá, elmondtam, tudod, az utolsó áldást, énekeltünk. Igen. És, olyan szép volt. Sajnálom, hogy nem voltál jelen. Vehettél volna egy próbát. Fő próba. Igen. A Peti bár mellettem állt, ő már főpróbát megvette. A főpróba az enyém volt. Egész jó érzés. Egész jó érzés. Ez effektíve ez az imából van benne, amit felolvastunk. Mindenki örüljön és mindenki vigadjon. Kol szaszon, de kol szimcha. Én is iszok egy picit, teszel nekem. Így el sokat. Én nem rendezem. Az jött. Véletlenül. Én is. Hogy valaki sem köszönöm. Akkor mindenkinek lőhájé. Mindenkit szeretettel köszöntök itt a házamba. Van, ami még van, egy kis mondani való.
azt szeretném majd elmondani, és megkérem a főkántorúat, akinek szinte a legszebb hangja van, hogy énekelj el a végén a Szólak a kasmár és egy szép zsoltárt. Azért választottam azt, mert az egy munkám, ami már 2 éve dolgozok, és még nem valósult meg nekem. Úgyhogy remélem, hogy még az életemben ezt az egy munkát meg fogom tudni csinálni. A Tel Avivi Múzeumból rengeteg anyagot kaptam hozzá. Megpróbáltam kihozni kerámiára. Nem vagyok vele megelégedve. Amiket kihoztunk, eladtuk külföldre. Mindenkinek tetszett, de nekem ez egy álommadár, és azt szeretném megvalósítani, ha jó Isten segítene még hozzá. Amen. Lechaim. Lechaim. Tulajdonképpen a Seibernek köszönhetem, hogy erre a zsidó témákra mentem rá, mert ha ő nem ösztökél engem, akkor én ebben nem megtem volna belevágni. A herendi mintákat tettem át hímzésre a herendi gyár segítségével. Az összes herendi hímzés az én segítségemmel jött létre. Utána kezdtem foglalkozni a lemezgyűjteményeimen keresztül a zsidó festészettel. És így valósult meg a Gobelinba a zsidó képek. Nem tudom, Györgyivel együtt dolgoztunk, igen, hogy mennyire emlékszik rá. Az első kép, ami elkészült, a Talmudíró kép volt a Krausz festmény. 3-szor kellett a Seibernhez menni, mert a kéz nem volt jól megcsinálva. Az első kipák mind a Seiberg professzor által készültek el. Én már belefáradtam, hogy a sapka nem jó a Talmudíró képen, nem adja vissza azt a festményt, amilyen. Én mondtam, professzor úr, én ezt feladom. Soha nem felejtem el. Azt mondta, ilyen gyorsan feladod. Nem te vagy az. Próbáljuk meg újra. Egy álommadárnak kell lenni. Senki nem tudja megmondani, mi hiányzik belőle, vagy mit kéne változtatni rajta. Akinek mi Izraelbe kiküldtünk, ugye minden mintán megy Izraelbe először. És ők azt mondták, nem az igazi. Amit mi megfestettünk itt, 6 darabot, az egy nap alatt elfogyott. A külföldi vendégek elvitték. De az nem jelent semmit, mert valami nem olyan kifejező ezen az álommadáron. Nem tudok rájönni, hogy micsoda. Gondolkodok azóta is rajta. A fákon nem kellett ennyit gondolkodni, meg a madarakon, amit megjelentek a tálakon.
meg a hímzéseken, de ez a madár, ezt lehímeztük. Nem az igazi. Nem tudom megmondani. Rengeteg anyagom van hozzá. Lehet, hogy nem tudom már megvalósítani. Tulajdonképpen ez nem egy kakas. Itt van a tévedés. Hanem? Ez egy madár. Egy kakas, de mégse az. Egy mitikus? Madár? Ki minek képzeli, aha, szerintem. Aha. Lehet, hogy a mi madagunkban nincs is hiba. Lehet, hogy el lehetne fogadni, de ez egy álommadár, nem egy kimondott kakas. Tényleg? Ja, a hüpéhez kapcsolódó dal lesz, ami a hetedik áldás a Sevá bráhotok közül, és ugye ez arról szól, hogy minél hamarabb találkozzunk az örökkévaló a Szentvárosban, és halljuk az embereknek az örömét, a vőlegény és a menyasszonynak az örömét lássuk, és hogy minél előbb halljuk ugye a gyermekek víg dalát, az énekeit. Mechiro Hashem, Hashem Elokeinu, hogy is oma beare Yehuda, uve chutzot Yerushalayim, uve chutzot Yerushalayim. Mechiro Hashem, Hashem Elokeinu, hogy is oma beare Yehuda, uve chutzot Yerushalayim, uve chutzot Yerushalayim, kol sovason vekol simcha, kol chavatan vekol kol gala, kol mitzkalot, chatanim mechupatam, unearim mimishte neginatam, kol sovason vekol simcha, kol chavatan vekol kol gala, kol mitzkalot, חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם ונערים ממשתה נגינתם ונערים ממשתה נגינתם. Általában mit ígérekbe szoktam tartani. Azt tudjuk, még egyszer köszönök mindent. Mindenkinek, aki a segítségemre van, és a segítségemre volt. És köszönöm ezt a gyönyörű délutánt. Mi is köszönjük. Mi köszönjük. Én csak egyet szeretnék mondani, én életemben nem ismertem embert, aki ilyen egyenes és egész életében, abban az időben is, amikor nem volt divat például vallásosnak lenni. Ő volt az egyetlen az ismeretségben. Utána aztán a 90-es években akkor forgás volt a Damaszkoszi úton, igen, hogy ez nem igaz. Igen. Mindenki hirtelen olyan vallásos lett, ilyen, olyan vagy amolyan, teljesen mindegy. De nagy volt.
Luci volt az egyetlen, aki soha, mindig a saját elveit és a vallását és a hitét követte. És mi sokáig. Isten áldjon meg! Köszönöm szépen! Minden alkalomkor elkísértem, még ahányszor megkért, hogy el tudsz kísérni a templomba. És olyan megnyugvással vagyok, hogy utána elmondom a családomnak, a lányaimnak, hogy milyen szép összetartás, szeretet, és milyen szép vallás, és zsidó vallás. Én édesapámtól nagyon sokat hallottam gyerekkoromban, mert hát nem vagyok már fiatal, én is ma 70 évet, de a 70-et most öltöttem be, úgyhogy nem vagyok fiatal, de édesapámtól is azt a borzasztó helyzetet mindig hallottam gyerekkoromban, ami az időben történt. Mert én is abban a kis faluban, ahol éltem, ott is nagyon sok zsidó volt, kereskedők, és hát azok is mind oda vesztek abba az időbe, és én annyira szívemen viseltem gyerekkorom óta ezt a vallást, most megnyugta Lucikával vagyok, és a templomban járok azóta nagyon. A könyvemből kimaradtak egyes dolgok, nem emlékszem pontosan, de aki elolvasta a könyvemet, az tudhatja, hogy sok minden munkát csináltam, kemény munkát. Voltam gomblukazó, voltam ebédhordó, voltam éjszakai műszakba vasaló. Itthon anyukámat édesapám elküldte, hogy jöjjön be oda a munkahelyemre, és nézze meg, hogy mit csinálok. Reggel 7-re mentem, volt úgy, hogy 3 partiba dolgoztam, és amikor anyukám keresett engem, igen, az a drága ott van, ott viszi a zsákot, mutatta az ember. Anyukám persze nem tudott bejönni, a szíve megszakadt szinte, hogy az ő kislánya ilyen nehéz munkát végett. Hazajöttem, ott ült mindig az édesapám, és itt ezen a széken az édesanyám. És nagyon szomorúak voltak. Én azt mondtam nekik, hogy jó helyem van, irodába dolgozom. És apukám, mikor bejöttem a szobába, azt kérdezi, mi volt a munkahelye. Mondom, minden nagyon szép és jó volt. Azt mondta nekem, ne hazudjál, ott volt édesanyád, és látta, hogy zsákokat cipelsz. Soha nem láttam az apukámat sírni, csak amikor a bátyám 44-ben elment otthonról a háborúba, és ezen a napon, amikor az anyukám eljött engem megnézni az új munkahelyemet, azért hazudtam, mondtam édesapámnak, hogy ne fájjon a szívetek, hogy én ilyen erős munkát végzek. Minden azért történt így, mert rá voltunk nagyon szorulva a keresetre. Ez kimaradt a könyvből. Csak meg van említve, hogy milyen munkákat csináltam. És péntek este, mint egy vallásos háznál szokás, ugye úgy vágtuk a péntek estét, és csöngettek. 2 férfi jött ellenőrizni. Édesapám nyitott ajtót, bevezette őket,
mondta, hogy ne haragudjanak, de a péntek estéhez készülődünk, és nálunk ez így szokás. Hát a munkahelyemről jöttek ki, hogy megnézzék, hogy klerikális vagyok, templomba járó vagyok. Ez abban az időben borzalmas nagy bűn volt. És itt találtak péntek este megterített asztalnál, a gyertyák már égtek. Mi a Tiborral elhatároztuk, a Tibor akkor már nyugdíjba ment, hogy az életünket Izraelbe fogjuk folytatni, és nem érdekes, én feladom az üzletet, és megyünk Izraelbe. A Marian nem tudott volna ehhez már csatlakozni, mert volt neki családja. Úgyhogy már nehezen tudtam volna ezt keresztül vinni. Nekünk ez nem sikerült a Tiborral, mert a Tibor sajnos rákba, veserákba meghalt. Úgyhogy maradt az, hogy itt maradtunk, az ő férje is Tibor volt, itt maradtunk ketten, és ő egyformán nem láthatunk mindent. Testvérem halála napján együtt voltunk. Ott is elmondta, hogy kiről mit gondol, és engem, én kérdeztem, hogy én milyen vagyok. Azt mondta, hogy te remek vagy, te mindenben remek vagy. És ez megnyugtatott engem teljes mértékben. Nem tudom ezt neked máshogy elmagyarázni. Ez volt egy fő kérdés az életünkben. Amikor a testvérem is meghalt, akkor nagyon, akkor csináltam meg a fákat, meg a madagakat, amikor a Marian meghalt. Az a lehulló levelek, meg az újra éledő bimbók, meg a kis madárkák, amik megjelentek. Nem tudom, láttad-e a munkásságomat. Ott teljes mértékben kifejezésre juttattam a gondolataimat. A fák örökké élnek és világítanak felé. Egy ilyen kis mondást bele is tettem a fákhoz, magyarul is, meg angolul is. Hogy milyen fa lehetett, lehulló lombokkal a halottakat jelzi. Az új bimbó hajtások az új fának a gyümölcsét jelzi. Ugyanakkor a madarak körülötte. A Maria halála nagyon megviselt engem. Az egy külön történet. Ugye a Pisti meghalt 1960-ban. A Mariannal nagyon-nagyon össze voltunk fonódva, és mi megígértük egymásnak, akármi történik,
nem hagyjuk el egymást. És ez így is volt. Első percről a befejezésig mellette voltam. De mi megígértük egymásnak, azt hiszem ez a könyvben is benne van, nem emlékszem pontosan. Mi mindenkit itthon ápoltunk, hogy tiszta képet lássál, Miklós. Az édesapámat nem tudtuk itthon ápolni, mert a harmadik infarktus az államosítások, a meghurcolások, ez egy külön napot is igénybe venne, ha elmondanám. Mi ment keresztül az apukám, nem csak a háborúba, hanem a háború után. Megúsztuk a kitelepítést, de kitettek a lakásunkból minket. Az első munkás bíró igényelte ki az Andrássy út 15-i szám alatt laktunk, az Ehal zongoragyárosnak a házába, ahonnan ez az első munkás bírósági, majd talán eszembe jut a neve, kitett minket onnan abból a lakásból, 72 órát kaptunk a elmenetelre. Nem telepítettek ki minket, hanem 72 óra alatt kellett kiköltöznünk. Csak azt tett bele a filmben, ami nagyon érdekes. Mondhatom? Igen. Na, úgy volt, hogy apókát fölkeltettem éjjel. Azt mondom, ébredj föl, apó, én zsidó mintákkal megyek Edmontonba. Azt mondja, Princsis, már nincs idő rá, nyugodj meg. Mondom, 10 nap van, játszágok szállásnak le kell termelni. Azt mondja, csak most föl ne hív, mert éjszaka van. Mondom neki, nem, de hajnalba fölhívom. És azt mondja, lehetetlen, nem tudják megcsinálni. Jó ez így, ahogy megyünk. Nem mondom. Föl este, másnap mentünk a munkába, este jövünk haza, mondom, figyelj ide, jászágok szállás holnap reggel. Itt van, mindent letermel, mindent megbeszélünk, és így is történt. Kész lett az áru. Edmontonban volt egy zsidó meghívásunk, ahol bemutattam a termékeimet. Ez volt életem első külföldi bemutatója. Ez volt az első út, ahol a zsidó témákat tudtam, hogy elismerték 100%-ig. Akkor a Tibor azt mondta, hogy ezen a pályán kell maradnom, nincs mese, ezt kell kifejleszteni. Így jött létre a zsidó téma tulajdonképpen. Ez kimaradt a könyvből. Szól a kakas már, hogy meg-e virrad már,
zöld erdőben, sík mezőben sétál egy madár. Hogy de micsoda madár, hogy de micsoda madár. Zöld a lába, kék a szárnya, engem haza vár. Várj, madár, várj, te csak mindig várj. Az Isten néked rendet, tiéd leszek már. Hogy de mikor lesz az már, hogy de mikor lesz az már, ibon egy amigados, érecéjaint mával le, akkor lesz az már. Ibon egy amigados, akkor, ajajajajajaj, akkor lesz a vavazemár. Hogy de miért nincs az már? Hogy de miért nincs az már? Umip néhátó jegnő, goleinu, mejáreceinu, azért nincs az már. Umipne hátó jéjenú, goleinu, mejáreceinu, azért nincs az már. Szól a kakas már, majd megvirrad már. Thank you.
Kilatagunk készítette Lüszi nénivel ezt a tórafüggönyt a szülei emlékére, ez is Lüszi néninek a gyönyörű kezemunkáját dicséri. Ezt a gyönyörű hüpét, ezt ma 5780 Szíván havának 21. napján fogjuk felavatni, illetve 22. napján, és ezt a hüpét, ezt a közösségünknek az egyik legkedvesebb, leghűségesebb tagjától, Braun Lucitól kaptuk, egészen pontosan úgy, hogy a Betlentéri zsinagógának a rabbi, a Deutsch Péter rabbi úr, illetve az Orzse közössége jelesül, én tudjuk most ezt a sajátunknak ezt a hüpét, és ma kerül sor az első esküvőre, úgyhogy ma lesz nem csak, hogy az ifjú párnak ma lesz ez a nagy estéje, hanem ma fogjuk felavatni ezt a gyönyörűséges hüpét, és reméljük azt, hogy amennyire szép ez a hüpe, annyira jó lesz az ifjú párnak az elkövetkező időszak 120 éves korukig.